Két célja volt az idei megyei orvosnapnak, egyrészt a konzultáció az egészségügy szakmai szervezeti átalakítása miatt, másrészt, hogy az egészségügyben dolgozók megismerjék egymás munkáját. Ami most történik, az az állam fokozott felelősségvállalásának a megjelenése azokban a nagyobb ellátó rendszerekben, mint a közoktatás, az egészségügy, ami alapvetően az államra rót kötelezettség, hiszen mind az egészségügyi ellátások megszervezése, mint mondjuk a közoktatás vagy a bizonyos ellátások pénzbeli és nem pénzbeli ellátások biztosítása, az alapvetően maradt állami kötelezettség. Egy valami biztos ebben a nemzetgazdasági és ebben az európai gazdasági környezetben, az látszik, hogy nincs más út, mint ezeket a lépéseket meg kell tenni ahhoz, hogy ezeket az erőforrásokat, amely még az egészségügyben lehetséges és látszik, azokat az egészségügyre, illetve a betegekre kell, hogy koncentráljuk és fordítsuk. Nagyon nehéz úgy a rendszer részeseként dolgozni, beteget ápolni, megelőző egészségügyi tevékenységet végezni, amikor minden változik, és úgy tűnik mégis, hogy minden marad, talán pillanatnyilag, de mégis azt mondom, hogy van remény és vannak kiutak, hiszen az eddigi konzultációs sorozatról államtitkár úr nekem azt mondta, hogy a mi megyénkben kezd egészségesen jóvá válni, mint a munkakapcsolat, mint pedig a területi ellátás szervezésének az útjait jól látják. Molnár Attila polgármester az önkormányzat és a Sejje János Kórház jövőbeni kapcsolatáról beszélt. Természetesen az önkormányzat, hogy ott áll az egészségügyi intézményei mögött, ez nem kérdés. Viszont azt az átalakítást, azt a rendszer szintű átalakítást, amelyet az egészségügy szerkezetén belül is meg kell tenni, szerintem az sem kérdés. És ez most független attól, hogy Komárom egyébként milyen helyzetben lesz, de, hogy mennyi pénzt tud oda tenni majd az egészségügyi intézmények működtetéséhez, mert persze ott leszünk, és amennyi szükséges ahhoz, hogy a megfelelő mederben zajjon a folyjon a szakmai munka, a gyógyítás, természetesen az önkormányzat ezt meg fogja tenni, ha kell, akkor elején felül is. De én azt látom, hogy még egyszer mondom, jogászként, laikusként, hogy a magyar egészségügyi rendszer jelenleg ebben a formájában az finanszírozhatatlan. Ferenc Péter, a Sejje János Kórház igazgatója elmondta, a héten kezdődnek az intézményekre szabott konkrét tárgyalások, melyekre már kidolgoztak egy javaslatot. Az aktív ellátásoknak az átszervezése folyik. Ugye országosan az egyik legnagyobb probléma az, hogy Budapesten egy 30-40%-os többletkapacitás van. Tehát az átalakítás első célja ez, hogy ezt meg tudják mozdítani, és vidékre, olyan területekre, ahol nagyon nagy hiányok vannak, tudják ezt a kapacitást átszervezni. A másik pedig az az, hogy bizonyos aktív ellátásokat centrumokban kell elvégezni, egyszerűen így fejlődik az orvostudomány. Ugye nagyon drága diagnosztikai eszközök vannak, mindenki tudja, komputertomográf, mágneses rezonancia vizsgáló, pozitron emissziós tomográfia, és sorolhatnám. Ezeket nem lehet minden kis kórházba levinni. Tehát például a sebészet, műtéti szakmák ilyen irányban fejlődnek, és ezeknek a szükségszerűségeknek is hát meg kell felelnünk, bármennyire is fájdalmas. De ettől még van mozgásterünk, és ami nekünk mozgásterünk és lehetőségünk, azt szeretnénk maximálisan kihasználni. Ferenc Péter hozzátette, a Komáromi Kórház biztos, hogy megmarad, de az is biztos, hogy átalakul.